Üdvözlök mindenkit! Itt vagyunk a 12. kerületben, Budapesten. Bartal András vagyok, a Magyar Önvédelmi Mozgalom, és hát bajtársunkkal muszáj volt feljönni ide, gyakorlatilag majdnem mondhatom azt, hogy demonstráció jelleggel, mert különböző események történnek és történtek az elmúlt időszakban. Az pedig csak hogy egyet említsek a sok közül, hogy a kilakoltatás után rögtön 1 órával a önkormányzat kiadott egy sajtóközleményt, amit a Magyar Önvédelmi Mozgalom országos vezetője cáfolt, László Attila, és hát abban elmondta pontosan, hogy mik történtek. Van egy olyan érdekes mondás, ugye, vagyis hát egy olyan gondolat, hogy az igazságot soha nem kell megmagyarázni. Én csak annyit szeretnék mondani, amit a 12. kerületi önkormányzat nagyon elrontott, hogy megvádolt különböző dolgokkal minket, hogy élő, egyenes közvetítés volt a kilakoltatástól, az első percétől az utolsó percéig. És mi be tudjuk az ártatlanságunkat bizonyítani. Köszönöm szépen!